kerekedett egy kis kút, abból ivott egy kis nyúl. Csak ballag, csak ballag, csik mak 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 Másik kézben is. Itt kerekedett egy kis kút, abból ivott egy kis nyúl. Csak ballag, csak ballag, csik mak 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 Most próbáljátok a gyerekek talpán, én megint a kezemben mutatom, te próbáljátok a talpacskákon. Itt kerekedett egy kis kút, abból ivott egy kis nyúl. Csak ballag, csak ballag, csak ballag, csak ballag, csipk És a másik láb sem maradjon ki a sorból. Itt kerekedett egy kis kút, abból ivott egy kis nyúl csak ballag, csak ballag, csak ballag, csak ballag, még mindig csak ballag, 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 és megtalálja az odót. Csik, mak, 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 nem csak húsvét közeledik, hanem előtte egy héttel virágvasárnap is. Képzeljétek, virágvasárnap reggel a zobor vidéki falvakban már Korán szép énekszóra ébrednek az emberek, a lányok jönnek a falu széléről, ilyen szép szalagokkal díszített zöldágat hoznak. Ez a villőág így énekelnek hozzá, hogy Villő, villő, sejem sátor, várj meg, villő, várj meg, hadd vegyem rám gyolcsingem, Kire lejszom, Kriszte mellett ül egy asszony, Jöjjön ki és adjon nekünk tojást! Tudjátok, mi az a csicskó? Az egy ilyen kis egyszerű sárból tapasztott kemence volt a házakban, ott melegedtek mellette a gazdasszonyok, főleg, hogyha ilyen hűvös tavaszuk volt, mint most nekünk. Na, még egyszer eléneklem, próbáljátok meg velem énekelni. Villő, villő, sejem sátor, várj meg, villő, várj meg, hadd vegyem rám gyolcsingem, kire lejszom, Kriszte lejszom, csicskó mellett ül egy asszony, jöjjön ki és adjon nekünk egy tojást. Így mentek házról házra, minden gazdaszonynak elénekelték a faluban, most már talán ti is tudjátok, Villő, villő, sejem sátor, várj meg, villő, várj meg, hadd vegyem rám nyolc ingem, kirelejszom, szom, csicskó mellett ül egy asszony, Jöjjön ki és adjon nekünk egy tojást! Na számoljuk csak meg, hogy a gazdasszonyok hány tojást adtak ide a kis kosárkánkba. Nézzétek! Egy, kettő, három, négy. Te kis legény, hová még? Megy? Nem megyek én messzire, csak a falu szélére, ott sem leszek sokáig csak 12 óráig. Ehhez a mondókához jól lehet lépegetni, úgyhogy aki már tud sétálni, lépegethez hozzá, a kisebbeknek meg tornáztassuk meg a lábát. Egy, kettő, három, négy, te kis leány, hová még? Nem megyek én messzire, csak a falu szélére, ott sem leszek sokáig, csak tizenkét óráig. Most a legény meg a leány helyére mondjátok a gyerekek nevét. Egy, kettő, három, négy, te kis, hová még? Nem megyek én messzire, csak a falu szélére, ott sem leszek sokáig, csak tizenkét óráig. Cserébe a tojásokért a gazdaszonyok egy-egy pici ágacskát kaptak a Villő ágról, most én is letörök innen egyet, mert hogy ennek az ágacskának varázsereje volt. Na remélem le is törik. Ennek a zöldágnak varázsereje van. A gazdaszonyok karikába hajtották, és átbújtatták alatta a frissen kikelt kis libákat. Hát nekünk most itt libánk nincsen kéznél, úgyhogy kerekítő manót fogjuk átbújtatni alatta, mert aki átbújik ez alatt a zöldág alatt, az egészséges lesz és szép nagyra nő. Búj, búj, zöldág, zöld levelecske, nyitva van az aranykapú, csak bújjatok rajta. Nyisd ki asszony kapudat, hadd kerüljen váradat, szita a péntek, szerelem csütörtök, dob szerda. És átbújhatnak alatta a gyerekek is, hogyha nektek is van kéznél zöld ágatok, akár a kertben vagy vázában, akkor kivehetitek, és a gyerekek feje fölé tarthatjátok, és ők is átbújhatnak alatta. Búj, búj, zöldág, zöld levelecske, Nyitva van az aranykapu, csak bújatok rajta. Nyisd ki a szonykapudat, hadd kerüljen váradat, Szita, szita, péntek, szerelem csütörtök, dobszerda. No, de hát ha már varázs ereje van ennek a zöldágnak, akkor mást is varázsolhatunk vele. Most egy még kisebb ágat letörök róla, ez lesz a varázspálcám, mert hogy itt van nekünk ez a négy tojásunk. Közeledik húsvét, meg kéne festeni. Arra gondoltam, hogy az első tojásból csinálhatnánk sárgát, mégpedig varázslattal. Sárga rózsa vadvirág, állj ki gyorsan hóvirág. Sárga rózsa vadvirág, állj ki gyorsan hóvirág. Ti is mondjátok. Sárga rózsa vadvirág, állj ki gyorsan hóvirág. Na már itt is van a szép sárga tojásunk. Festhetnénk mellé egy zöldet is. Itt a második tojás a kosárkánkból. Mivel tudnánk szép zöldet festeni? Mondjuk a fűvel. Fű, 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 szép zöld fű, eredj egy te zöld fülű. Mondjuk együtt is. Fű, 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 szép zöld fű, eredj egy te zöld fülű. Na még egyszer. Fű, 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 Szép zöld fű, eredj ki te zöld fűlő. Nézzétek, kész van a szép zöld tojásunk is. Nagy ülnek itt a szép színes tojások a kosárban, de a legszebb a piros tojás. Ugye volt négy tojásunk, most már festettünk belőle egy zöldet, meg egy sárgát. A másik kettőt pirosra fogjuk festeni. Ehhez már szükség lesz a varáskendőmre is két tojást veszek a kezembe, letakarom ezzel a szép piros varázskendővel, és akkor jön a varázsmondóka. Piros kendő, pi, pi pi, alatta van valami. Két kis egér, két kis nyúl, kimehet az ifi úr. Na de hát itt a kendő alatt nem egér van, hanem két kis tojás. Most mondjuk el úgy is. Piros kendő, pipi, pi, pi, pi alatta van valami. Két kis tojás, két kis nyúl, kimehet az ifi úr. Na lássuk, hogy sikerült a varázslat. Nézzétek csak! Itt vannak a piros tojások is. Hát most már igazán jöhetnek a locsolók. Tanuljunk meg a locsoláshoz egy locsoló versikét. Játszunk tapsolósat, én fogom tapsolni, ti pedig a vízhang lesztek. Harangoznak húsvétra, leszakadt a tyúklétra, kezdődhet a locsolás, mindenkinek juttojás. Harangoznak húsvétra, leszakadt a tyúklétra, kezdődhet a locsolás, mindenkinek jut tojás. Most mondjuk egyszerre, és doboljunk hozzá a combunkon. Harangoznak húsvétra, leszakadt a tyúklétra, kezdődhet a locsolás, Mindenkinek jut tojás. Búcsúzóul egy húsvéti éneket szeretnék elénekelni nektek. Jöjj el, átú, jöjj el, te szép aranybúza, Által mennék által, hogyha nyitva volna. Nyitva vagyon, nyitva, aranyos kis kapu, Bíbója, hányat termett a mogyoró, talán tizenkettőt, huszat, huszonkettőt. Ma vagyon, ma vagyon, húsvét első napja, holnap lesz, holnap lesz a második napja. Bibója, hányat termett a mogyoró, talán tizenkettőt, huszat, huszonkettőt. Nagyon szép és vidám húsvétot kívánok minnyájatoknak. Sziasztok!